Üdvözlök mindenkit, Jax vagyok, és gondoltam már akkor, hogy csinálok egy videót, ha már elég sok választ kaptam aránylag. Ugye kiírtam Facebookra is, hogy lesz egy Facebookos, YouTube-os csoportban, hogy lesz ilyen idősebbek véleménye a magyar sorozatokról. Na nézzük akkor, az első az Éjjel-nappal Budapest. Ágnes véleménye Budapestről, csak a keresztnevet fogom mondani, vezetéknevet ugye nem mondhatok, de akkor nézzük. Személy szerint nem szeretem az ilyen alpári műsorokat, és ezt se szeretem, de ez is olyan, mint a Barátok közt és a Jóban rosszban, sírás, rívás, alkohol és szex. Na igen, ebben annyiból igaza van, hogy mindig benne van ez a sírás, stb. Veszekedés, ez dolog, de ezen kívül én nem látnám a jóban, rosszban, nem szoktam nézni nagyon, de szerintem ezek közül alkohol nem hiszem, hogy nagyon elő szokott kerülni, bár nem tudom, tényleg nem nézem a Barátok között se a jóban, rosszban, de nem tudom, hogy kik szokták ezt nézni, azok írják le, hogy ezek tényleg igazak-e, amik benne folynak. Zoltán Szegedről azt írta, hogy nem ismerem ezt a műsort, de ha már éjjel-nappali, akkor gondolom valami magyar szenny, amit a magyar műsoripar megint csak le akar nyomni a torkunkon. Hát nem tudom, hogy ebben most mit mondjak, mert nem nagyon, nem nagyon hiszem én ezt, hogy mert tényleg nagyon híres a műsor, mert nagyon sokan nézik, stb. De tényleg ilyen, hát akik idősebbek is nézik, azoknak szerintem soknak negatív a véleménye. Én személy szerint szeretem, nagyon sok részt láttam belőle, de most így nyári szünetben már nem nagyon szoktam ezeket nézegetni, mert nem korábbra is tették, stb. És így már nem nagyon szoktam rá erősen nézegetni ezt a műsort, max. Egy 20 percet találtak már a végéből. András Püspök Ladányról nézzük mit írt. Szerintem ez az egyik magyar műsor, ami élvezhető is, emellett a Barátok közt el is bújhat. Hát valamennyiben igazuk van, mert Barátok közt nem vagyok, de régen néztem, nagyon régen, pár éve, 3-4. Az biztos, hogy nekem nem tetszik már, mert ez a nagyon... Hát már az egész tele van gyerekkel, amiatt is hagytam abba, mert nem tetszett már ez, hogy tele van gyerekkel az egész. Éjjel-nap a Budapest, ez nekem nem így van. Nekem ez az egyik magyar sorozatok közül az egyik kedvencem. Többet nem bírok nagyon mondani, mert nem szoktam nézni. Emellett már semmit, csak ezt néha. Nézzük a negyedik választ József Hajdú-Szoboszlóról. Nekem megvan a saját véleményem. Szar. Igen. Ízlések és pofonok végül is, de majd tényleg írjátok meg le mindenki, aki szeretné, hogy neki mi a véleménye a Éjjel-nappal Budapestről, és még egy második résszel is visszatérek akkor erről a műsorról majd szerintem. És végül jöjjön 3 darab bónusz ember 10-től 25 éves korosztályig. 14 éves Anna Szigetváról ezt írta. Szeretem ezt a műsort, jó történet, igaz, hogy kicsit sok az alkohol és a veszekedés, de szerintem ettől élvezhető. Az biztos, hogy ezekből van bőven, de szerintem is élvezhető attól amúgy. Ahhoz képest, ami nem tudom, egy külföldi műsorokban zajlik, utána már sokba belenéztem külföldig, nem értettem történet, mivel angol, nem értek annyira angolul, de így, amit látni belőle, az rögtön lerír róla, hogy ez szar. Jó lehet azoknak ott kint tetszik, de nekem ez tényleg nem ez az ízlésem, ami ott folyik kint. 20 éves Zsolt Sopronból ezt írta. Jó kis műsor, a barátnőmmel nézzük minden este, de ezeket az új szereplőket nem komázom, de ettől függetlenül szerintem a legjobb hazai sorozat. Ezeket az új szereplőket végül is, mert ugye csak színészek. Lehet, hogy van valami igazság alapja a történetnek, de nem tudom amúgy.
ezeket én is szeretem, tehát már bejöttek ezek akik a Félix, meg a Zsófi, meg az ilyeneket ugye zaklassák ezek az emberek, ezek már így furcsák, meg ilyenek, de nagyon sok új szereplő van, a régiek már kezdenek eltűnni, stb. Szerintem a Lali nélkül amúgy nem is lenne jó ez a műsor. És az utolsó válasz 25 éves Anita Veszprémből. Férjemmel néha nézzük, de a gyerekeink miatt nem tudjuk, mivel ők ez neki... Mi? Nem tudjuk, mivel ők nekik ez nem engedjük, hogy nézzék, mivel szerintünk rossz hatással van rájuk, de ismétléseket általában átnézegessük. Bizony sokan átnézik az ismétléseket, mert lemaradnak este, dolgoznak, stb. Nem érnek rá megnézni, stb. Ilyesmi, de én se szoktam amúgy megnézni néha. Hát már mostanában, mióta nyáron, azóta 3-4 részt láttam, de majd így az ismétléseket néha nézem amúgy délutánként. Na ennyit szerettem volna, a következő műsor az még nem tudom mi lesz. Nem, te írjatok ötleteket, hogy mi legyen a műsor, és akkor arról is kérdezgetek embereket. Kicsit híresebb műsorokat írtok, tehát ne ilyeneket, hogy Big Time Rush meg ilyeneket, hanem amit felnőttebbek is szoktak nézni. Köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok!